Sziasztok srácok, újra itt vagyunk a kóstolós videóval. Ugye mondtam, hogy TikTokon fogjátok tudni megtekinteni a következő részt, de találtam még másik 2 ízt, úgyhogy nem TikTokon, hanem egy második részben fogjuk most ezt kipróbálni. Már itthon, Magyarországról, úgyhogy most van egy másik 2 ízünk. Van egy lájmos, illetve egy narancsos, ugye ez plusz 2 még, amit találtam. Úgyhogy vágjunk is be, nézzük is meg az elsőt. Itt is lenne ez a narancsos ízű, bontsuk ki. Így. Itt is lenne, és akkor nézzük csak. Komoly. Tanulva az előző videóból meg kell rázogatni, hogy mindenképp nagyon jól felolvadjon, mert nem jó darabos. Nézzétek meg, nagyon-nagyon szép színe van neki. Hát kóstoljuk is meg. Hoppá. Illata egész ilyen narancsos, ilyen fantás. Ízlelgessük meg. Íze amúgy egy ilyen gyengébb fontát mondanék, csak ugye hát szénsavúmentes. Hát amúgy egészen vállalható. Tényleg egy rosszabb minőségű Fanta, ami szénsavúmentes, de egészen vállalható. Tehát nem azt mondom, hogy innám minden nap, de azt sem mondanám, hogy nem innám. Tehát nem olyan rossz. Nézzük meg a lájmosat. Ez ugyanaz, csak más színű pakja. Bontsuk is ki. És akkor nézzük. Ez ilyen zöld egyébként. Ez már színe is másabb. Még feloldódott, nézzük is meg. Az illata, az teljesen olyan, mint amit az első részben kóstoltunk, a citromos. Teljes mértékben ugyanolyan illata van, mint a sima citromosnak. Csak ugye ez lájmos, reméljük jobb is lesz. Hát az biztos, hogy jobb. Hát igen. Ez sokkal jobb, mint az előbb kóstoltunk narancsos, illetve sokkal jobb, mint a másik citromos. Sőt, még a bodzás citromosnál is jobb, viszont a mangóstól, vagy ananászostól, bocsánat, attól biztos, hogy nem jobb. Egészen vállalható ez is. Szóval nézzük meg így a 2-t. A sima narancsosra én azt mondanám, hogy egy erős 10/8. Ez a lájmos pedig egy 9-es. Ezek egészen vállalhatóbbak, mint a múltkoriak, úgyhogy ezeket ajánlom, nem úgy, mint mik ugye az első részben voltak. Úgyhogy ez lett volna a kóstolós videónak a második része. Köszönöm, hogy velem tartottatok, lesz még kóstolós videó, de ahhoz, hogy legyen, mindenképp írjatok egy kommentet, és mehet egy like, illetve egy feliratkozás, hogyha gondoljátok. Köszönöm, hogy itt voltatok, puszi!